Sziasztok, Bence vagyok. Ebben a videóban Good Game Gangsterrel fogok játszani. Remélem. Úgy. Bocsánat, hogy laggol, csak még videót is veszek fel. Meg ez, meg az, meg amaz. Aztán lesz ebből több rész is. És ez. Máma az ilyen Eddie Folsom. Amúgy boldog karácsony szeretnék mindenkinek kívánni. Karácsony előtt egy nappal lesz majd egy videó, hogy köszönök mindenkinek boldog karácsony szeretnék kívánni. Ez az amaz. Ajándékozni jött. Eddie Foss, nem ajándékozni jött. Azt tudtuk. Van itt még 3 feladat. Hogyha tudjátok, hogy ezt hogyan kell, hogy végezz a feladatot, hogy megkapd a jutalmat. Igazod az emelő címet. Ez hogyan kell? Mondjátok. Írjátok le kommentbe. Van wifi is. New Yorkban vagyok. Szerintem. Nem tudok is számokat titeket ezzel mutatni. Inkább szerezzünk ide. Nem is ezt kell. Van 8388 pénz. Hogyha szeretnétek ilyen szerezni, megnyomjon ilyen teendődök. Olyan 10 napig ne lépjetek be. Ezt kaptuk. Átvetünk a másikra. Úgy né. Aztán megyünk párbajózni. Yeah! Hallgattam a közzenét. Inkább túl szokom nyomogatni. Másik játék jobb lesz neked. Copy lesz. Copyrightos videó. Egyébként nekem könnyű, most már 42-es vagyok, aztán van egy csomó ilyen izén. Ott van az. Aztán majd hardware-t is kéne változtatni. Csak ez pénzbe kerül. Ja, megnyugodom ezt többször. Remélem el tudom menteni a videót, mert ha nem, akkor én nagyon gyilkos leszek. Alvás, evés, ivás. Ja, hogyha akartok ilyen, akkor 1000 like. Utána a következő rész. Szerintem az így fog lenni. Nem, itten így. Megcsinálnak 1000 like-os. Nem összítem semmi. 1000 like. 1000 vagy 500 között. Oké? 1000 vagy 500. Egy ilyen csokit tudsz ezzel nyerni. Plusz 12%-ot ad. Kenyértem. Aztán szerzünk egy ilyent. Tudom, a magyar keresünk. Snoop Dogg.
Álljatok inkább. Itt. Nekem már van családom. Bence. 120 neve. Nem tudom, legyen. Jani. Hol Jani? Van. Olyan szintén 4-es. Ó, de kicsi. Egyébként milyen fegyver van. De nem még kezdte. Mert nekem kezdett cuccai vannak. Nekem ma majdnem tele van, pedig még vettem is ilyen helyet. Tíz megabájt így nyomom. Ez. Egy lövés. Nem figyelök. 10 megabájt. Nyomom a vidit. Na, várjátok, ezt legyőzöm. Ez a videó ennyi lett volna. Hogyha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, mert lesz egy videó, megmondom, hogy ki vagyok, hol lakom. Azért nem mondom el annyira, hogy hol lakom. Annyit mondok, hogy Kálozon lakok majd. Én Bence voltam. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!